Na, sziasztok, srácok, itt vagyunk ebben a mai videóban, és a mai videóban nem bírom kimondani, a Secret of the Mimiket fogjuk folytatni. Tegnap tettem fel, szóval gyorsan folytatjuk. Annyi lenne még, hogy iratkozzatok fel és lájkoljatok, de ezt majd oda is le fogom majd írni. Picit hangos, nem? Hát, szerintem jó. Így. Nagyjából. Na. Jaj. Continuozzunk. Hol is tartottunk? Mert már elfelejtettem. Tegnap volt, de már elfelejtettem. Rövide szóval. Ezt már nem megszereztem? Nem. Ó, bakker. Jaj, már emlékszem, hol tartottunk. Jó, akkor itt is leszek szörnyek. Mimit. Mi is volt? Bakker idő, még nekem le van írva szerintem. Igen, 0158 volt. Lent van, ugye? Á, nagyon messze van, jó, akkor megcsinálom. Gyorsan 01. Lemenjek? Szerintem fel fog jönni. Oké. Az baj. Az nagy baj. Léci. Oda kéne, hogy elmenjen oda. Nem hallom, hogy most közeledik, vagy megy. Nem hallom, süket vagyok. Itt lélegzik, vagy nem tudom, itt hümmög. Szerintem most fog itt előttem elmenni. Igen, már nagyon rezeg a föld. Úgy tudok halni. Hülye állat! Ott látom a fejét ott. Menjünk innen el. Futunk? Futunk. Kis köcsög. Hogyan kell akkor betenni? Na. Mi vagy te? If you're listening to this tape, the elevator has once again stopped working. Hopefully anyone trapped inside is able to climb out between floors. Az jó. If not, tell them not to worry and to lie flat on their backs and grab the side walls until repairs are finished. Please follow these simple instructions to reset the elevator. No, First, open the Repair-Matic box. Oh, it may already be open. Igen, But if it már isn't, nyitom. then do that. Next, turn the power off. Okay. Once the elevator is off, remove any obstructions from the exposed machinery. It would also be a good time to ask the passengers if they have any messages for their loved ones, just in case. Bírom betenni. When the machinery is clear of debris,
rotate the hand crank clockwise to raise the elevator. Push the green button to open the hatch. You are now safe to get under the elevator. Oh, there's a note here. If the elevator is out of alignment, adjust the thing that balances it. Ezt? That's what it says. Oops, Nem merem. hold up. I almost forgot. Make sure Te the hülye vagy. emergency brake is on before attempting any repair. Hallott, ha én most szerintem azt meghúztam volna, akkor meghaltam volna, mert rám esett volna, nem? To realign the elevator, Jó, akkor most use csinálom. the Ne hagyd slider meg! to rebalance the Oké. load weight alignment. Nem jó. Így, igen, And így jó please, lesz. bear in mind, if anything does go wrong, we want you to know that it's not great. Now that I Azt assume you hittem, are le done fog with esni. the alignment, use the diagnosis and repair function. Input the following code using Na the mondjad, buttons. mondjad, vagy ezt is le kell írnom. 4, 2, 1, 3. Jó, van, oké, megvan, ez könnyű lesz. Ó, nézem. Ez? Légy legyen ez jó, oké. 4, 2, 1, és akkor free. Now, disengage the emergency brake. Hát te hülye vagy. Back out carefully. Az rám esik? Nem merem. Close the hatch. Oké. Reset the crank. Menj már! Turn on the power, and you are done. Kösz. Oké. Meg vagyunk. Ez mi volt? Ez mi? Nézd meg, mi ez a hely. Erre kellett volna jönnöm? Itt volt az izé. Nem, hogy ide kéne lehetünk lejönni. De, nézd már. Ja, itt volt az ajándék. Ez az. Ajándék. De jó. Nem is tudtam, hogy ezeket így rendesen meg lehet innen szerezni ilyen helyekről. Szia! Hadd simogassam már meg. Robot. Ja, itt. Akkor gondolom, nekünk most meg ki kéne mennünk, és hol van a lift? Ja, itt volt egy lift. Nagyon-nagyon nagy sebességgel fogunk. Ennyi vagy. Jó van, oké. Sikerült eddig. Aha. Az van. Mi ez a hely már megint? Katonák. Birthday. Vagy mi? Nem bírom kimondani. Birthday. Nem, hülye vagyok. Nem bírom jó beszélni angolul. Csak fordítani. Nézd már. Excuse me, can I borrow your voice for a project? Oh, what for? I don't even know you. I'm brand new here. Let's start again. I'm Fiona, and you are... Edwin Murray. This is my dad's place. But that doesn't matter. I heard you were a puppeteer, and I wanted to record... Oh, well, yes. So, you want to record me with that? What is it?
It's a new type of audio cassette recorder. I've never seen one like that before. I made it. It's part of this new system I'm working on. Just Akkor ne speak into the beszélj. microphone and it'll be sent to me like a work memo. The message will be recorded on a tape drive so that I can listen to it when I get back to my desk on the other side of the building. Oh, that's incredible. What do you call it? Oh, I don't know. I haven't thought of a name yet. Well, how would you describe it in one word? I guess I would have to say helpless. Yeah, at its core it is Helpful. helpful. That's a great Ez az. name, and I would be delighted to help. What kind of voice should I do? Vége? Akkor most már meghallgathatom. Igen. Please be aware of potential power spikes. In case of an outage, use the conduit in the big top showroom entrance to reset the system. Aha, szerintem ez az Edwin Murray-nek a hangja. Mert ez is ilyen Mr. Helpful. Ó. Erre gondolt? Aha, igen. Ne, rosszul fogad. Bátyusna, azért mondom. Nem az. Ez. Jó, oké. Megvan. Anyám. Jó napot! Lehet jegyet venni? Mit nyújtod a kezed? Mi van? Fogjak veled kezed, vagy mi vagy? Mimik fogadjunk. Akkor lehet jegyet venni? Én gyerek vagyok még. 1 forint? Jó, fogd már be amúgy a pofád, mert amúgy én beszélek. Még ilyet. Kéred? Nem adom. Ja, jó van, akarod, jó van, oké. Úristen, de nagy vagy. Most mondod, akkor megyek. Mit kapálózol, hallod? Ez meg akar engem fogni? Perverz. Meg lesz. Azt mondod, cukorka! Élet végéig tartó cukor. Adjál már nekem cukrot! Cukros bácsi. Azt a hülye. Nem adok közt. Akkor ide adod? Azt mondja, hogy adja. Azt mondja, hogy azt nem bírok beszélni, hallod? Azt mondja, hogy vegyem el a miét. Pénztárcáját. Te? Akkor... Ez mind hülye. Szia. Rajtad? Tickets, please. Itt vagyok, igen. Mi van? Anyám. Mi van? Sose voltam jó lövöldözésben. Baszeg. Oké. Koncentrálok. Te meg itt dumálsz mellettem, hallod? Nem hiszem el. Ezt a! Találom el. Talán már nem. De 40-et kellett az, hogy 85-öt csináltam. Mit? Mit nyertem? Jó van, kösz, akkor megyek. Engedj már ki. Tickets, please. Mi a fasz? Mamád! Ne nézzél! Monkey! Baszeg!
What a strange, interesting game. Hülye vagy! Hülye vagy! Szólaljál meg. Ha meglövöm, akkor meg mi lesz? Nem szólal meg. Tickets, please. Mamád, te engem hagyjál békén. Menj már innen! Te hülye vagy. Nem jól csináltam. Léci, fogd meg. Mamád! Ijesztés lesz, srácok, sajnálom. Hülye vagy. You have a free spin. Tickets, please. Hagyjál már. Ticket. So much fun, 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 fun. You there. Try your luck at the front. Wheel of prizes. Spin, wheel, spin. A mystery present. You might win. Megint izét kaptam. Couldn't happen again. What are the odds? Akkor húzok még egyet. Come on back when you have a free spin. Akkor rohagy meg. Itt nem játszottam még ezt. Várjál, akkor az a feladatunk, hogy mi nekünk úgy... This is better than Anyád. ice cream. Tehát, hogy az az, hogy mi majd You itt there. innen így kijövünk. És majd így ide visszajövünk. Jó, oké. The grand prizes of this. Anyád. You there. Anyád. 15. Ready, set. Mi lesz? Hol a puska? Ja, hogy most golyókat dobáljak, jó van. Kettőt egyszerre, hallod? Kids, take care of your teeth and stay in school. Clowns are funny. Serve you right for joining the circus. Ott van valami gomba. Szóval lehet megnyomni. Miss it, miss it, miss it. Mekkora egy köcsög vagy? Azt mondja, hogy ne találd el, vagy mi az, hogy... Ajaj. Megvan már? Ja, már megvan. Megvonjuk már. Mennyit csináljak meg, hülye vagy. Nagyon vicces, igen. Nekem is tetszik. Oh, you should join the major leagues. Miss it, miss it, miss it. Miss it, miss it, miss it. 21. Várjál. What did you win? Mit? A free spin Megint. on the prize wheel. Ugye nem lesz megint ilyen izé. Head over to Majd the prize ledobom. wheel to redeem your free spin. Oké. Ó. Tickets, please. Ticket. Nem látott meg a köcsög. Nem tudja. Nem tudja. De tudja. Ópa. Tudja. Ajaj. Hát akkor gyorsban.
Picit gyorsabban, létszi. Megvan! Meg vagyok. Ennyi vagy, hallod? Véged van. Én győztes vagyok. Ne gyere, Halo! Tickets, please. Lucky you! You have a free spin. Ó, várjál. Let's spin the wheel. Prize wheel. Try your luck at the prize wheel. Wheel of prizes. Spin, wheel, spin. A mystery present you might win. Just try Ó, nem again érek. and expect to... Azt mondta, próbálja meg még egyszer. Come on back when you have a free spin. Hogy meg. De nehéz lesz. Nem, mondjuk nem. You there. Ready, set, fire away. Keep it up. You're doing great. És megvárni kell. Keep it up. Some of our available themes include castle, rodeo, space, barrier reef, circus, and haunted house. 50 van, megvan. Jó van, meg vagyok. Targets. Meg vagyok, már hagyjál már! See our catalog for all options of we have a Jó van, kösz. winner. And what did you win? Free spin. A free spin on the prize wheel. Mondtam. Head over to the prize wheel to redeem your free spin. Tetszik. Jaj, te köcsög. Tickets, please. Zene? Nincs. Fogyott. Gyorsan forog a bátyus. Nincs zene. Rohagy meg. Ez mind te hibád. Szerintem bug. Szeme sem világít a gyereknek. Ide. Mamád. Tickets, please. Mamád, Ó, az baj, akkor lefelé, felfelé, oldalra, így, úgy, és kész. Oké, siess, léci. Hülye vagy. Oké, Tickets, please. rohagy meg. Hey you! You have a free spin. És ha most neki megyek, akkor These megöl? games are amazing. So many prizes. You there. Try your luck at the prize. Wheel of prizes. Spin, wheel, spin. A mystery present you might win. Azaz. Ding, ding, ding. Ennyi vagy. Ennyi vagy. Én vagyok, hogy nem már megint. Ó, ez az. Ez elment. Ajándék. Ó, kösz. Ebből kell majd kitalálni. Aha, ebből kell, jó. Sapkás, masnis, cipős, cipő. 8, ez megvan. 5 lesz, fogadjunk a sapkás. Igen, arra még emlékszem, ezen nagyon sokat kínlottam. 8, meg 5 az megvan, akkor cipő. Ott van a cipő a másik oldalon. Jó van, ne? 2, mi? Akkor mi lesz? 5, 8, 2, 2 lesz a kód.
ha minden igaz. Igen, jó van, oké. Nem bírom azt így valahova letenni. Ami hely, ilyesmi. Itt. Megint rossz gomb, hallod? Én nagyon béna vagyok. Semmi gond. Ja, itt van-e? Upgrade. Na, csináljuk. Most lehetséges, hogy egy picit hosszabb videó lesz. Sajnálom, tudom, azt nem szeretitek. Azt az hogy? Jó, van, nekem támadt egy ötletem. Az genius. Jó van, meg is vagyunk. Mondtam. End. Ide kellett vanni szerintem. Jó. Mimik az nagyon követ minket. Nagyon töltődik. Én mondom ennyire sokszor azt, hogy nagyon. Mindegy, hülye vagyok. Most ne töltött sokáig. Jó van. Na. Akkor én most a helyedbe, ha annyira ki akarsz menni, akkor én most tudod, mit csinálnék? Én most megfognám magam, és így eljugranák innen odáig, azt leszállnak erről az egész épületről. Nem mennék. Az kemény. Hú van. December. Boldog karácsony mindenkinek. Jó van, már amúgy ezt tavaszkor csinálom ezt a videót. Tavaszkor. A mamád. Az kemény. Hülye vagy. Oké. Most itt fogunk töltődni, közben odakint egy... Nem bezárult. Jó van akkor. Rohadd meg. Fuss! Menj már innen! Hülye vagy. Mondom. Nem adok. Ó, hülye vagy. Barom. Nem lát, nem tudja. Jó, szia. Na jó van, hát te hülye vagy, rendesen megrázkodtam. Hát. So much fun! Fun, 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 fun! Hülye vagy? Szia! Hagyjál már! Most meg fog halni.
Nem leestünk. Megint. Hát jó béna voltál, úgy látom. Kivégeztünk téged is. Hát, ja. Arnold, hey, Mi van? what took you so long? Don't get lazy on the job now. We need you to stay focused. Fú, de ki a... Come back to ne. the security office immediately. I found the location Nézd of a another hely. upgrade station. If you can hear me, pick up. Ez ugye nem az, amire én emlékszem. Ja, jó, azt hittem ma. Ahol a Springrocknak a darabjait kell majd megkeresni, arra még I emlékszem need you in the pont. security office. Itt vagyok. I am dying to know what happened in there. Látod, nem? Kamerákon. The system was flooded with alarms and alerts, and then it all stopped. Hát igen, megöltem. Guessing you took care of it. Well done. No, Yes, no, I almost died again. You need to Again. send help. Get me out of here now. Igen, Amazing. We'll look into it. kösz. But first, the system says the data diver was updated to include creator permissions. I guess that means you're an artist now. Good job. Kösz. I knew you could do it. Tudtad, jó van, As for oké. your real job, your next target is the upgrade station in the demonstration theater. Check the map. You can get there through the workshops. Van. Én láttam a theatert, hogy hol van. Nem fog kéne workshopson keresztül körülmenni, kösz. Ott volt előző videóban, mintha láttuk volna a theatert. Itt van-e? Tudod, ki fog arra menni? Hülye vagy. Mi okosak vagyunk. Bocs, így másabb. Jó, megvan. És ez mi a franc? Mert csúnya vagy. Let's spin the wheel. Hülye vagy. Ne mögé már. Akkor nem erre. Azt mondta, hogy ez a theater. Ajaj, itt meg mi van? Az még érdekel. Ajándék. Azt mondja, hogy yeah. Mit kaptam? Mi vagy te? Ó, de jó. Ebből készletet. Ó, elfogad. Formába a szád. Hagyjál már békén. Jó, azt így. Még felveszem máskor. 2, azt mondod?
Meg volt a 2. Az új hely. Ó, ne. Ó, bakker. Ez az a hely, ugye? Jó. Na jó, ezt szerintem következő videóban. Mert ez egy nagyon-nagyon nehéz részleg. Szóval akkor... Ja igen, itt a Spring Block. Akkor szerintem most ennek a videónak vége, srácok. Szerintem még ma fogok egyet csinálni. Egy darab Bite My Night-osat. Vagy nem tudom. Bite My Night-os legyen, vagy inkább Forsaken-es. Mindegy, majd kitalálom. Szóval ennek a videónak most szerintem vége. Vagyis nem szerintem, hanem vége. Szóval sziasztok, srácok, találkozunk a következő videóban.